ügyes vagy. Muszáj, hogy legyen folyakú a férjem. És milyen őszinte tudsz lenni. Mint egy gyerek. Mint egy rossz gyerek. Rosszul csókolsz. Igen, megveszekszünk. Akkor Isten, rosszul csókolsz. De nem igaz. Mégpedig tegnap este óta. Jó. Mióta kihallgattad azt a lányt, mindig máshol. Téged nézhetlek. Neked valami bajod van. Azért, mert kedves vagyok. Bosszant, hogy az a lány ártatlan, ugye? Nem az bosszant. Az bosszant, hogy ne... Érdekel ez téged. Hogy ki az igazi bűnös, arról van szó, ugye? Szembesítem önöket. A kisasszony azt mondja... Kérdezze meg tőle, hogy mi oka volt rá, hogy megölje a férjét. Na, hát erre én is kíváncsi lennék. Mert ott volt neki a csókolózós. Hazudik. Dazergő! Dazergő? Mari Dazergő úr! Jaj, de hülye vagy, hol volt az eszembe jutott volna. De maga, tényleg miattam nem tud gondolkodni? Tessék? Azt mondta az előbb, hogy miattam nem tud gondolkodni. Jó, persze. Most mit néz rám ilyen bután? Maga teste az tényleg csak a feje után jár. Mit képzel? Azt hiszi, hogy mindent megengedhet magának. Nem, de én pont az a típus vagyok, aki magának kell. Ne aggódj, nem fogom túlságosan szeretni. Nem vagyok hívva nagy szerelnek, én csak az apró szórakozásokat kedvelem. Ha látnám, jár a fejemben, akkor rendőrért jár. Szamár!
Mária Antoinett is lehet felítetni a tőr, hogy nem vett az asztalon, ahol én 25 éve ülök. Na gyerünk innen! Nem megyünk sehova, Rui. Nagyon kérek, hogy ne érezd ki a helyzetet. Különben is te kártyázni mész, mi meg átülünk a másikon. De így is van! De azért az nem úgy van! De úgy van, ülj el, Rui! Oda ide! Gyere! És ő az a nő, aki titkon imádni rezog. A világ tetején most Meiner Fáni, az a nevezetes Meiner Fáni, aki örömösen megmondja, és ellen titkolja, hogy higgyenlik előrékig, és nem hát mi hosszokja. Szó, ami szó, ez a plegyka virám csak. Persze, itt van a kesztyű, aztán lehet.
tettek után. Nagyon helyes, van nekünk éppen elég dolgunk, nem, hogy még lubickoljunk is. Magának kus. Szépen megírjuk az őrnagynak, hogy amíg nem kerítik elő a gyerek apját, addig nincs fürdés. Hardark! Vicces fiú magad, na Isten áldja! Ne menjen mi! Hát, mit csináljak itten? Beszélgessünk már egy kicsit. Katonával kettesbe soha. Na, mi vajon magának a katonákkal? Csináltak azok magának valami. Hát, nekem semmi, de hát ugye van egy barátném, aztán a szegény itt vagyta az ablakát, az bemászott egy katona. Bő bizony, most egyszerűen ott volt a gyerek. A gyerek is bemászott? A katona mászott be, az mindjárt utána ott volt a gyerek. Mit számom? Csak azt nem értem, hogy a bemászás után hogy lett ott mindjárt a gyerek? Hát de nem rögtön utána, hanem kis idő múlva. Na, ja, hát értem. Ja, értem. Az bizony nagy baj. Már miért volna baj? Nagy öröm ám egy ilyen kis fiú néha, ahogy csapkod a kis kezeivel. Hát akkor nem. Hogy ne volna baj? Szegényel nem gondolt semmi rosszra. Be kellett volna csuknia az ablakot, illetve bőt. Már hogy kellett volna becsukni az ablakot nyáron? Hát nyáron nem kell becsukni az ablakot. Nehogy nem, az ablakot mindig be kell csukni. Isten áldja! Ne menjen még! És a csizma? Jaj, már az a csizma, az bárhal. De hát kényes a bőre. Az igaz, kényes a bőre. A csizma bőre kényes, a